Szép jó estét kívánok, Péntek Imre vagyok, és akkor most a szakdolgozatom kerneléről fogunk beszélni. A szakdolgozatom kernel egy C++ nyelven írt program, amit paramétereznünk kell, amit még fel kell programoznunk a saját feladatunkkal, és ettől függ, hogy mit tud csinálni. A kernel felparaméterezhető úgy, hogy programot írjon, programot állítson elő egy robot hangyára. A kernel felparaméterezhető úgy, hogy függvényt állítson elő. A kernel felparaméterezhető úgy, hogy függvényt állítson elő egy fizikai feladat megoldására. A kernel felparaméterezhető úgy, hogy logikai függvényt állítson elő. És a kernel még sok más módon felparaméterezhető, de a kernel az egésznek egyben a magja, és egyben viszont a legláthatatlanabb része az egésznek, úgyhogy saját magát, a kernelt nem tudom megmutatni. Őszintén remélem, hogy tudtam érzékeltetni, hogy mi mindenre képes ez a kernel. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet.